Régóta dolgozunk egyébként együtt, és mindig nehéz témákkal foglalkoztunk, nem kifejezetten női témákkal, hanem az élet más területét érintő veszteség, érzelmi bántalmazás, ezekben dolgoztunk eddig együtt, és most úgy éreztük, hogy jó lenne női témákra ráfordulni, mert hogy amúgy ezt éljük a mindennapokban. És hogy ezen gondolkoztunk, hogy mik lehetnek azok a témák, amik minket is foglalkoztatnak, meg valószínűleg másokat is. És akkor így érkeztünk el ehhez a programsorozathoz, amit kitaláltunk, és akkor ennek az első része a női kiégés. És hogy miért ezzel kezdjük, ezt majd a Réka elmondja. Igen, szóval az eddigi munkáink során azt láttuk, hogy azért a női mentális jóléttel talán már beszélünk róla, de keveset foglalkozunk vele a gyakorlatban. És ha beszélünk is róla, akkor azt leginkább suttogva, meg a nők egymás között, és akkor így, nem tudom, szégyenkezve vagy bűntudattal telítve tesszük, és úgy gondoltuk, hogy nagyon fontos az, hogy ezt most kirakjuk az asztalra, és akkor ez egy látható téma legyen. A női kiégés pedig azért fontos, mert talán ez határozza meg leginkább a nőknek a mindennapját. Ez az a téma, ami leginkább foglalkoztat szerintem mindenkit mostanában, hogy lehet magunkért tenni, és hogy mit.